jelentkezünk innen a ligetből, méghozzá a teraszról. A srácok ezerrel csinálják a kaját. Szecsei éppen tűzön jár, hogyha valaki nem látta, akkor majd a lassításban meg tudja nézni, hogy átugrott a tűzön, perzselő tűzön. Zsocika hozott nekünk muffint, amit értékesíteni szeretne, hát nem sikerült neki. Szevasztok srácok, itt a Liget Klub, itt vannak a muffinok, itt készülnek a kaják, a Star DJ-k ma este csak nektek. Azért reméljük el tudja adni. Mindent megteszünk, hogy a legjobb kaját csináljuk meg, és hogy a legtöbb pénzt össze tudjuk szedni, hogy gyűjteni tudjunk vele. Hello, hello! Sütünk, főzünk, itt vagyunk a Liget Jamborin, érzünk a Liget Jamborin, és ami készül, nem fogjátok elhinni. Lecsó és muffin sütünk. Dehogy sütünk muffint, az már paprikás krumpli! Na, akkor mit mond a Foxy? Bobby, mit mondott a róka? Iu-di-du-di-du-di-du!